Hát jó reggelt kívánok mindenkinek! 2025. április 15. napján. Ez egy keddi nap, mint látható esik az eső. Jelenleg 6 óra 35 perc van. Szerintem én vagyok az első, de ma be fogjuk mutatni a többi részét, hogy kb. 6 óra 55-kor megérkezett a csoport többi része is, mint látható. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a mai szolis videót,